Sok minden van, ami fontos, hogy így megváltozzon a világon, hogy béke legyen, és ezzel ki is mondtam, hogy szerintem mi az, ami úgy, ja, talán úgy átfogóan, vagy úgy egy ilyen esernyőbe foglalja, hogy mi a célja szerintem az életnek. Az pedig hát az, hogy minden egyes ember boldog legyen. És szerintem egy ilyen egészséges felelősségérzetet jó, hogyha kialakít mindenki, hogy ő nem, tehát senki sem létezik izoláltan, hanem mindenki felel a társadalom többi tagjáért. Tehát, hogy felelősséget érzek az én életemben, és szerintem ez a felelősségérzet, ez nagyon egy kulcs mondata annak, hogy az ember inspiráltan keljen fel. Azt hiszem, hogyha egy szóban, az egy szót keresed, ami közös a nagyon értelmes életpillanatokban, akkor az a kapcsolódás lenne most a részemről. Igen, nem az átélés, hanem a kapcsolódás. Tehát akkor is, hogyha kisebb az átélés, vagy nem tudom, nem annyira koncentrálok, de közben ott van a kapcsolat, akkor az nekem csodálatos. Akkor ott is valami fajta egy összpontosítás, egy olyan élmény, hogy most semmi más nem fontos. Csak ő, vagy csak mi ketten. De azt hiszem ez a cél, hogy minél tisztábban ebben a szeretet közegben legyünk. És ez is a boldogság. És nem azért, hogy beilleszkedjünk, hanem hogy a szeretetet úgy tudjuk visszaverni, mint a kristály, amit beleraksz, és egy napsugárból millió szivárványangyalka lesz, ahogy én hívom őket, és valahol szerintem mi ilyen kristályok vagyunk, szerintem minden ember valahol erről szól, hogy megkapja az élet szikráját, vagy sugarát, és azt hogy tudja, és azzal mit kezd? Hogy igenis nagyon fontos az, hogy én az életemet hogyan élem. Jó, tehát hogy fontosabb, mint azt az ember hiszi a mindennapjaiban. Ez a nagyvárosoknak a elveszettsége, vagy ami sok emberben benne van, hogy így úgyis mindegy, mert annyian vagyunk, és akkor mit számít, hogy én mit csinálok. Hát nagyon-nagyon fontos, hogy az egyének mit csinálnak, tehát mi tesszük ki a földet. Amit mi csinálunk, az van. Nagyon fontos, hogy minden egyes ember felelősséget vállaljon a saját életért, és tegyen. Megvan az, hogy a családot támogatjuk, meg a saját köreinket, de hogy ha az ember a buszon van, akkor is a szívében az legyen az alaphozzáállás, hogy így igyekszik jót sugározni a többiek felett. Furcsa, mert a kapcsolódás, most ahogy rákérdeztél, hogy micsoda, az volt az első válaszom, hogy amikor érzem, hogy élek, és hogy akár valakivel a kapcsolódás, akár saját magammal, akár világgal kapcsolódás az azt az élményt hozza, hogy én most érzem, hogy élek. Ilyesen számomra ezek a dolgok azok, amik értelmet adnak az életemnek. Tehát akár szakemberként, akár magánemberként, barátként, férjként, családtagként figyelni valakire, figyelmet kapni valakitől, kapcsolódást adni, kapcsolódást kapni. Amikor én egy ilyen sötét pillanatban bennem annyira nem merült fel soha, hogy benne maradok, mert olyan gyorsan változik nekem az érzelmi közeg, vagy változott mindig is, hogy sokszor az volt, hogy úristen, most bezárkózom 2 napra, vagy 3 napra, mert ezzel foglalkoznom kell, és nem hagyhatom, hogy egy külső hatás, egy csicsergőmadár, vagy egy pillangó, vagy valami, az kihozzon onnan, mert igenis jelentősége van ott lenni. És a jóval is ugyanez van, hogy jaj, de jó, itt vagy, és
ott sem tudom tartani magam. Tehát, hogy én annyira egy ilyen dinamikának élem meg az egészet, hogy az a beragadás, az nekem nem az a téma. Hogy úristen, én itt ebben benne ragadok, hanem nekem az a téma, hogy úristen, a következő alkalommal még sokkal mélyebbre esem. És onnan, hogy mi kell, hogy kihoz. Tehát, hogy a dinamika, tehát hogy nekem valahogy ez, hogy az óriási amplitúdókat, azokat megpróbálni élhető szintre hozni. Hát amikor meg nagyon elakadtam, akkor segítséget kértem a szeretteimtől, amikor azt úgy éreztem, hogy túl szubjektív ahhoz, hogy olyan mértékben tudjon segíteni, akkor külső segítséget kértem, és bizalmat szavaztam egy embernek, aki abszolút megérdemelte, így utólag nézve főleg, hogy segítsen lebontani és újraépíteni a pszichémben azokat a berögződéseket, amik gátolnak attól, hogy úgy tudjam élni a saját flómat, ahogy szeretném. Tehát én így tudtam kijönni olyan mélypontból. Az önelemzés meg az intellektualizálás csak egy ilyen ördögi körbe vitt, mert tehát nagyon konkrétan megvolt egy pont, amit éreztem, hogy ott van, és nem tudok túl menni rajta, anélkül, hogy valaki kívülről adjon egy jó nagy lökést. Tehát, hogy ez az erős baráti közösség, ez így fent tud tartani hitet önmagadban, hitet a többiekben, hogy igenis van kiút a saját problémáidból, meg a politikai turbulencia, ami most a felszínen a világban van. Tehát, hogyha egyedül a szenvedés vagy a nehézség az izolálja az embereket, az olyan, hogy akkor azt hiszed, hogy te szenvedsz ebben, és a te szubjektív valóságod az, hogy az élet szar, és én szenvedek benne. És már csupán azzal, hogy ilyen találkozóra elmész, és meglátod azt, hogy mások is szenvednek ettől, akkor így, és mondjuk netán azt is meglátod, hogy ő hogy jutott ki belőle, akkor az egy ilyen, kinyitja egy kicsit a világot, hogy akkor ez lehet, hogy nem a világ vége, ez a szenvedésem, hanem van élet utána. A közösség az egy eszköz arra, hogy minden egyes ember támogatva legyen, vagy boldog legyen. Gondolom, hogy egy törzsben mindenki kapott születésétől kezdve, vagy már korábban is támogatást ahhoz, és kíváncsiságot és külső figyelmet ahhoz, hogy te ki vagy. És azt hiszem, vagy az a fantáziám, hogy egy ilyen közösségben, ahol 100-an figyeltek rád, és 100-an újra és újra nézték, ahogy megtanultál járni, ugyanúgy a figyelmükkel követik azt, ahogy valaki lettél. Amikor kínzóan értelmetlen az élet, felépüljön egy olyan első működésmód, egy olyan nézőpont megint, ami a tudatosság. Tehát nem az van, hogy én szenvedek, mint a kutya, mert teljesen értelmetlennek látom az életemet, hanem az van, hogy én szenvedek, mint a kutya, mert teljesen értelmetlennek látom az életemet, és ezt közben tudom. Tehát van egy olyan hang bennem, aki ezt az egészet tapasztalja, és ezáltal ez a beszűkült tér, hát egy kutyában nincs annyira sok hely, ez hirtelen kitágul egy nagyobb térré, egy teressége, egy szabadsággá, mert már mind a kettő én vagyok. Valahogy ez a fajta képesség arra, hogy kívülről, de kapcsolódjak, és érzően kapcsolódjak, és kíváncsian, és figyelmesen, és empatikusan kapcsolódjak a bennem szenvedő kutyához, ez segít ahhoz, hogy megértsem a kutyát, és megértsem, hogy hogyan tudom őt megetetni, hogyan tudom őt jól tartani. A saját életemben is ez az egész, ami engem körülvesz, ez a mostani világ, és a különböző kihívásai, nekem nagyon-nagyon fontos, és talán azt mondanám, hogy a legfontosabb, ha muszáj választanom, mert valaki sarokba szorít, hogy mi a legfontosabb mankóm, akkor azt mondom, hogy a kapcsolat saját magammal, és a kapcsolat a saját testemmel. Az, hogy hogyan tudok barátságos lenni a saját testemmel, hogyan tudom észrevenni, amikor ő rosszul van, és megfejteni, hogy mi az, amire szüksége van, és hogyan tudom megadni neki. Ezek mind kérdések, és mindre nem egyértelmű a válasz.
És nem csak az a kérdés, hogy hogyan tudok a bajban jól lenni saját magammal, hanem hogyan tudok az örömben jól lenni saját magammal. Ez ugyanannyira fontos. Hogyan tudom észrevenni, amikor éppen jól érzem magam a bőrömben, hogyan tudom megérteni, vagy így átélni, hogy ez most miből fakad. Tehát, hogy pontosan mi a gyökere, mi a forrása ennek, ami most átmos engem, és hogyan tudom kielvezni azt. Tehát hogyan tudod észrevenni, amikor éppen tönkreteszel magadnak egy élményt, és hogyan tudsz helyette, ha akarsz, akkor belemerülni abba, ami éppen történik. És ez nem könnyű. Ha megfigyeled az életedet, akkor hát vannak benne ilyen ciklusok, vagy ilyen, nem az, hogy nem biztos, hogy ciklusok, de hogy ilyen a pillanatok, amikor úgy érzed, hogy ebben az állapotban, és fejlődsz, és mész, és vannak, amikor meg elérsz egy falat, egy nehézséget, és akkor most mi ez a nehézség, akkor hogy jutok ezen túl. A buddhizmus azt tanítja, hogy ezek mind, tehát hogyha elérsz egy ilyen falat, akkor az a fejlődésednek a jele. Tehát az egy pozitívum, hogy elértél bármilyen nehézséget. És ez tud erőt is adni, hogy igen, nekem ezzel bármi probléma van, nekem ezzel küldetésem van, hogy ezt a karmát, ezt megváltoztassam, nem csak magam miatt, hanem a kollektív társadalom, vagy emberek miatt. És az élet valahogy úgy tanít, hogy mindig olyan nehézséget hoz eléd, amit meg tudsz oldani, és erősödsz általa. Ezt azért kezdtem el mondani, mert tehát mindenki életében benne van a szenvedés, és ez a szenvedés tanít meg, vagy visz rá arra, hogy erősödjön az ember, és ezáltal egyre nagyobb problémákat tudjon megoldani. Önmagunk megváltoztatásával, ezzel az emberi átalakulással megváltoztassuk a társadalmat. Tehát erre szoktuk mondani, hogy a világbéke az az én átalakulásom. A kettő elválaszthatatlan, hogy addig, tehát minden velem kezdődik, hogyha én megváltozok, akkor az fog kigyűrűzni az egész társadalomban. Tehát, hogyha sok-sok ember megváltoztatja önmagát, akkor változik meg a társadalom. Inkább egy mondat, ami emlékeztet egy élményre. És később azon kaptam magam, hogy ezt a mondatot így használom. Tehát, hogy történik valami, ami kivisz a tengelyemből, és én szeretnék oda visszakerülni, akkor tudatosan felidézem ezt a mondatot, és visszamegy. És az évek múlásával azon kaptam magam, hogy ez a mondat elhasználódik. Tehát, hogy lettek olyan helyzetek, amikor kimondtam magamnak ezt a mondatot, minden egy, és nem használt. Semmi megnyugvást, vagy semmi vigaszt nem tartalmazott a számomra, és ez persze először nagyon megjesztett, aztán megsértődtem, hogy ez milyen gonoszság, hogy elvették tőlem a mondatomat, és évekkel később kezdtem el úgy nézni erre, hogy nincsen. Úgy tűnik nekem ez nem az egy mondat volt az életemben, és az a saját játékos, kreatív, rugalmas feladatom, hogy megtaláljam, hogy éppen most mi az én mondatom. Hogyha van ilyen mondatom, hogyha van valami, amire gondolok, akkor az visszakapcsol valamilyen stabilitáshoz, tengelyhez, egy olyan állapotba, hogy el tudom fogadni, ami most van. Hogy élni tudom ezt. Ez az élet, ez élhető. És azt hiszem az önmagunk szeretésében, meg úgy az élet szeretésében is ez, hogy mennyire intellektualizálod, és mennyire hagyod magad megélni a húsvér pillanatot. És a magamfajtának a húsvér pillanat nagyon nehéz, mert most is húsvér pillanat, de mégis annyira poetikus, és akkor már eszembe jut, nem tudom, a angol romantikusok, hogy írják le a madárcsicsergést, meg mit tudom én, tehát, hogy így nehéz az embernek nem bezáródni a fejében. Mert tényleg nincs két ugyanolyan pillanat, nincs két ugyanolyan érzelmi állapot. És mondom, nekem ugye pont
tehát hogy mivel nekem ez volt a feladatom, ezért ez nekem tök jó volt, mert elkezdtem a változást figyelni, tehát nem a pillanatokat, hanem elkezdtem kicsit kívülről nézni a saját folyamataimat. És akkor már nincs az, hogy mit ragadok meg, vagy mit nem, mi marad meg, vagy mi nem, mert az egész tehát, hogy semmi nem marad meg, minden pillanat elmúlik. A jó is, és a rossz is. És minden érzés lenyomatot hagy, de mindegyik kopik. Kifejezetten, hogy mondjam, így a sima hétköznapjaimból hiányzott is a szakralitás. Egyszerűen elkezdtem vágyni olyan időkre vagy helyekre, amik át vannak itatva ezzel a hangulattal. Itt most kapcsolódhatsz a te élményedhez, itt most kapcsolódhatsz a te mondatodhoz. De hát persze szenté lehet tenni minden pillanatot, ezt a pillanatot is szenté lehet tenni. Csak energia befektetés, és azt tapasztalom, hogy ha van egy szokás, amikor ez legtöbbször szenté van téve, akkor az úgy magától kisebb energiabefektetéssel is szenté válik. És ezért saját magamról elkezdtem úgy gondolkozni, hogy a szent, a szakralitás, a vallás, a hit, az valahol van bennem, és van ezer és ezer ajtó, ami körülveszi ezt a teret. És néha egyes ajtók kinyithatóak, néha maguktól kinyílnak, néha pedig kulccsal zárva vannak. És ez változik. És ez nagyon, ez a kép, ez nekem sokat segített abban, hogy elfogadjam, amikor egy korábban nyitva lévő ajtó hirtelen be van zárva, hogy elfogadjam, amikor egy olyan ajtó nyílik ki, ami előtte a létezéséről se tudtam. Mindig hálás tudtam lenni a mély pillanatokért, mert mindig olyan dolgokat találtam a sötétben, amik tényleg konkrétan ez a jungi, az a tudatalatti, ami a sötétben van, amit nem látsz, és amikor oda... Tehát, szóval amiket én ott találtam, azok mind nagyon fontos részei annak a személyiségnek, aki most vagyok. Tehát azok a felismerések magammal kapcsolatban, a tapasztalataimmal, az életemmel kapcsolatban, az önszeretéssel kapcsolatban, a bizalommal, a hittel. Én valahogy mindig a sötét, valamiért nekem a sötétben kapott információ, azzal mindig jobban tudtam dolgozni, mint ami így rám süt. Valahogy ami süt, az formál, és ezek a dolgok a mélyből, ezek meg olyan dolgok, amit neked kell formálnod. Tehát, hogy a szeretet van, és az formál, és az ad egy alapközeget a változáshoz, és akkor a sötétben vannak azok a dolgok, amit át kell ültetni, meg kell metszeni, ki kell ásni, ki kell dobni, el kell égetni, tök mindegy. Ez egy folyamatos tudat, hát egy elhatározás, meg egy folyamatos elhatározás, hogy főleg ez a nehezebb pillanatokban kell, hogy igen, most tudom, hogy nem érzem, vagy nem vagyok abban az állapotban, vagy valami lehúzott, de hogy akkor is én elfelé fogok menni. Még ha nem érzem is. És ez csak nem lehet folyton ebben a szuper erős minden. Csak az a cél, hogy ez az állapot, ez minél gyorsabban visszajöjjön. Igen, tehát hogy az emberi elmének ez egy tulajdonsága, amit egyszerűen el kell fogadni, hogy a kétség az folyamatosan bekúszik az elménkbe, és én is csomószor van, hogy így belecsúszok ebbe, és akkor hát a mantrázás az egyik, ami ebből ki tud hozni, a másik pedig a másokért való tevés, tehát hogy ezt lehet ilyenkor tudatosan alkalmazni, hogy ha én, mivel mindenkivel össze vagyunk kapcsolódva mélyen, és amit adunk, az vissza fog ránk jönni. Hogyha ebben a szituációban én akkor is elhatározom, hogy akkor is én ebből kijövök, és elkezdek másokat támogatni, másoknak adni, akkor az törvényszerű, hogy az visszajön rám.
a hit egy részről egy stabil élmény, amikor őszintén és átérezve ki tudod jelenteni, hogy van helyem az életben, hogy létezem, és hogy van értelme az életemnek. Másrésztről a hit egy tevékenység és egy keresés, és egy felkészültség is arra, hogy ez nem mindig elérhető. Energikus vagy, akkor könnyebben megtalálod a lelkesedést és a motivációt egy egészen lélekölő munkában is. Hogyha kevés az energiád, akkor pedig a kedvenc tevékenységed vagy a kedvenc ismerőseiddel való találkozás is eltölthet téged csüggedéssel, és nincs kedved hozzá. Tudni magamról, hogy én képes vagyok kapcsolódni egy belső erőforrás, vagy egy belső tudáshoz, és hogy újra és újra végigjárni ezen az ösvényen. Tehát nagyon sok élethelyzetből, ahol azon kapom magam, hogy szükségem van erre a belső feltöltődésre, oda tudtam menni, és vissza tudtam jönni. És így egyre inkább kitaposott volt ez az ösvény ehhez a belső maghoz. Így olyan volt, mintha megtanultam volna használni a saját életemet, vagy megtanultam volna élni a saját életemben. Ahol a modern gondolkodásban igazából szerintem ez tud csak beleférni, hogy minden egyes emberben benne van a buddha természet, hogy mindannyian egyenlőek vagyunk. Az egy másik kérdés, hogy ez egy nagyon nagy kihívás, hogy tényleg elhiggye és elmélyítse az ember, hogy igen, mindenki, tehát hogy minden az az ember, aki úgymond most nekem rosszat is tesz, vagy úgy néz ki, hogy ő valami rosszat cselekszik a világban, ő is buddha. Tehát, hogy ez egy folyamatos küzdelem, vagy egy folyamatos törekvés a mindennapjainkban, hogy erre magunkat emlékeztessük, és segítünk másokat emlékezni erre. A költészet és a kultúra az valahogy egy nagyon fontos, vagy egy ilyen valahogy ennek a kreatív erőnek, ami bennünk van, ennek a megnyilvánulása, ami, hogyha tiszta szívvel csinálja a költő vagy a művész, akkor a közönségét is, meg őt is el tudja vezetni ez az örökhöz, vagy ez a misztikus törvényhez. Szóval azt hiszem, az önszeretetben a legnagyobb gád az ego. Kvázi, vagy nem tudom, hogy kell-e bárminek is hívni. Tehát az a részünk, aki folyamatosan ahhoz az ideális énhez hasonlítja magunkat, aki soha nem fog létezni. Lehetne a tökéletes barátnő, a tökéletes én. És amikor nincs idő arra, hogy mi a tökéletes, hanem hogy most ebben a pillanatban mi a legjobb, az egy nagyon más, nem első hallásra nem tűnik másnak, de nagyon más. Én nagyon szeretem azokat a részeit az életemnek, amiket még nem értek, és amik még ilyen további felfedezni valók. Néha persze a pokolra kívánom őket, és nagyon szeretném, hogyha már túl lennék ezen, de azt hiszem, hogy az alapvetően marad bennem energia arra, hogy kíváncsi legyek. Látni azt, hogy ténylegesen mi mindenre képes vagy. És nem az, hogy mi mindenre lehetnél képes, hanem mi az, amit te tényleg nap mint nap megteszel. Magadért, a szeretteidért, ami jó érzéssel